Egyre szaporodnak az illegális munkásszállók már a főváros belső kerületeiben is, erről írt a Népszava. A hazai munkaerőhiány miatt érkező vendégmunkások a lakók szerint hangosak, szemetelnek, ráadásul egyáltalán nem lakhatásra kialakított helyiségekben élnek. Késelések, üvöltözés és féktelen buliroham Erzsébetvárosban. A lakók már eddig sem alhattak nyugodtan, most viszont új jelenséggel bővült a 7. kerület probléma halmaza. Meg éjszaka felköltenek, mert nincs kulcsuk, nyitva adják éjszaka a zárt ajtót, mert hiszen ők is kijárnak bulizni. Török Tamás ebben a Nagy Diófa utcai házban él régóta. Azt mondja, a csengetők az egyik földszinti helyiségben létrehozott munkásszállón laknak, illegálisan. Azt sem tudjuk, hogy hányan vannak bejelentve, teszem a választások jönnek, akkor hányan lesznek bejelentve. Én azt gondolom, hogy itt az illegális, hogy itt munkásszálló legyen egy lakóházban. Mivel az önkormányzat a tulajdonos, ezért a buli negyed megoldatlan problémája miatt már amúgy is elkeseredett lakók úgy gondolták, ez már csak a kegyelemdöfés a kerülettől. Az Erzsébetvárosi ingatlangazdálkodási non-profit ZRT vezérigazgatója szerint viszont ez nem igaz. Konkrétan így nem igaz. A helység valóban az önkormányzat tulajdona, és a helység mellett lévő másik ehhez kapcsolódó helységet bérli, illetve használja egy most lép foglalkoztatás segítő egyesület. Az átjárásra használt ajtót kinyitotta és kialakította ezt a munkásszállást. Kísértetiesen hasonló állapotok uralkodnak a 13. kerületben, Újlipótvárosban is. Bár itt a tünetek súlyosabbak a lakók szerint. Úgy képzelj el, hogy ezt az utcarészt, ezt nappalinak használják. De sört isznak, pálinkát isznak, kimossák a gatyájukat, ide kirakják a szárítót. És nem csak nappalinak, de WC-nek is. Hangosan beszélgetnek, vitatkoznak, veszekszenek, múltkor majdnem összeverekedtek. Tegnap a pasak, nem csak tegnap, rendszeresen ide kiáll és húgyozik. Már elnézést a kifejezésért. Az egyébként ukránul beszélő munkások ebben az egykori szépségszalonban laknak. Úgy tudjuk, szintén illegálisan. Herzog László közgazdás szerint már Ukrajnából is csak a legszegényebb régiókból érkeznek, az alacsony magyar bérek miatt. Mióta ilyen nagy a munkaerőhiány, azóta a külföldiek foglalkoztatása kifejezetten növekedik. A tavalyi évben közel 61 ezer engedélyt adtak ki a magyar hatóságok, ez több mint a kétszerese a 2017-es adatnak. A komoly munkaerőhiány miatt a vendégmunkásokra egyértelműen szükség van, nekik viszont egyelőre nincs hol lakniuk. Az ilyen átmeneti szállásokat pedig a helyi lakók egyáltalán nem díjazzák. A Híradót Bihari Ádám tudósította.